Sziasztok! Sziasztok! A mai napon a Don't Wait Grandma nevű játékkal fogunk játszani. Yeah. Hát a lényegét majd meglátjátok, de igazából annyi, hogy be Ez kell egy üres. gyűjteni az összes nasiát. Elkezdtem ilyen T betűvel járni. Jó, és nem szabad ide És minél felkelteni. hangosabbak vagyunk, annál hangosabb. És ide le. Én be fogok ide küldeni. Egyesre találok. Nem csak itt van. De mindjárt kell ugyan Google. Egy kicsit hangosabb. Fekete. Nem tudok okozni. Most próbálkozok, gondolom. Nyilván. Itt áll mellettünk. Valami katona. Jó, az. És honnan tudom, hogy mikor kell fel? Hát onnan, hogyha ez a csíkot pirosabb lesz, akkor már találtam mindent. Ezt így az aljra kell lakni? Igen, mindjárt felvédem. Ja, hogy az a csík. Ó, Eddig egy 10-et hoztam, de nem tudom mi ez. Nem itt. nem úgy néz ki, mint aki fel akar kelni. De nem a piros, Jó, még nem keltem. de minél hangosabb vagy, és nem szeretsz a cuccokat, akkor fel fog kelni. Nem akarom, hogy egyből meghallj, oké? Jó, mindjárt fel kell most már tényleg. Igen, fel is kell. Ennyi Ja, idő ez az, meg. azt hittem észrevesz, de se tud hajolni addig. Egyébként van még egy játék, amit majd... Miért csúszok előre? Amit majd én ki szeretnék próbálni, az a neve, hogy Animal Hospital. Kicsit hasonlít arra a Scary Shawarma Kiosk nevű játékra, csak ott az van, hogy ilyen állatok jönnek, és akkor meg kell őket gyógyítani. Úgy szerintem nagyon menő. Nem, kipróbáltuk ezután. Csúszok előre. Tolnak. Ne tolj. De És mindjárt kijavak. Ja, mehetünk. Mindig elfelejtem. Egy C-vel tudok feljönni. nem tudok ide belőle. Nem. Hát már, nem. Ja, fel kell. Ilyen gyorsan piros lesz. Ezek szerint. Hol vagy? Én egy másik szobába zárult. Egy jó sötét szobában. Bejött ide. Lász kis? Ennyi? Hát jó. Ez hangot nem sok. Nem. Találtam egy hambit. Nem akarok még lejönni. Nem sem. Jó, az úgy jó, hogy egyszerű csak egy cucc lehet a Fel kezembe. kell mindjárt. Igen, én találtam speed ízében, mint is itt. Jó. Pont időben. Amikor szerintem észrevesz. Ja, csak mondom, nem tud eddig lehajolni. Na, aludjam meg. Most én ezt kinyitom erre, felfigyel? Nem. Előtte gyorsan. Ó. Ez komoly. Most ide meghaltam. Oké. Az baj, túl gyorsan fel kell. Ja. Ja, ez nem itt van. Nem, most nem úgy okos, hogy izéljek, mert találtalak még valamit. Nem mentem. Vagy nem tűnt el. Már bebíjak. Tehát még cookies. Ez így hosszú videó lesz.
De nem, majd Nem, csak kivágom, amíg az ágy alatt vagy. nem. Akkor kopj. Hát lássák ezt a nézőt. És megítsük. Ja. Nem tudom, hogy... De amúgy arra kártál, hogy kihúzunk egy fiókot. Tehát, hogy ez hangosan, érted, és akkor minél többet akar. Általános. Jó. De jó, most nem. Már akkor is elkezd felkelni, ha lépek. Hát igen. Most vettem fel ilyen kenyérkét. Azért a kenyérért most lemenjek. Nem, mert hát mindjárt kell. Jó, igaz. Hol mész? Szerintem én az ágy alá megyek. Konkrétan akkor is fel kell, amúgy, ha nem csinálunk semmit. De... Nem csinálom semmit. Mert ha egy helybe állunk, akkor is kezd felkelni. Szóval. Ez gyors volt. Ja. Felhozom azt a másik kenyeret. Nem mindjárt fel kell. Tudom. Csak egy kenyeret emeltem fel. Na mindegy. Igen, összeérjük 14. Simán meg, mire felér, meg minden. Én majd egy narancsárgánál is bejövök. Én még akkor jövök vissza a kenyeremmel. Ennek Ez amúgy egy mi jó értelme van? Nem lehet elmenni. Megkockáztatom. Itt vannak a legjobb kaják. Mindjárt fel kell amúgy. Én meg itt vagyok mellette. És már piros. Gyere, gyere, gyere. Gyere, gyere, gyere. Jó. Hú. Ez húzós volt. Ja, de úgy, hogy már le is feküdt. Ez a somor. 4 darab. Úgy. Rossz. Nem merek itt lenni. Na, ez is rossz lesz. Felkelt? És követ szerintem. Most hát én nem biztonságosságra bújtam. Nem is bújtál, nem. Tudom. Figyelj, mindjárt bejön. Nem jön be. Nem. Hát jó. Nem, nincs sok. Találtam is egy kaját. Fel se vettem. Na, szóval. Nem is találtam. És arra mindjárt fel kell. Találtam mindig. Jó, azért nem mindjárt, de Anna, hozz ide. Most már csak egy kell. még elfelejtem, hogy a C-vel tudok így lefeküdni, hogy mi. Szerintem az lent lesz. Te is ezt mondtad? Nem. Amúgy mehetünk. Ja. De most megint. Ja? Jó, hülye vagyok. Húzzon már innen. Ez miért áll lesz még? Mi? Nem tudom, ma. Gondolkodik az élet gondjain. Megy jön fel. Ó! Jó. Ott tartottunk, hogy... Gyerünk Elkapja már! a lábamat és húz az ágy alól. Jaj, Sajnálom.
Aztán biztos megoldom. Na, Gyorsan, biztosan lent lesz. Mindjárt fel kell. itt van. Jó, gyere fel, gyere. Na, Kövidítsbe, vagy mi ebbe? Megpróbáljuk a... Szét. Neked már mit csinálsz, nem? szerintem a következő részben. Kezdjük. Akkor, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, és Mindenki. igen, és írjátok meg, hogy legyen-e folytatás. Szívkozzatok. Ja, és És akkor... hype-oljatok. Ja. És akkor megpróbáljuk a nehezebb részt. Ja. Sziasztok! Ciao.